Van egy sziget, nem messze Afrika partjaitól, amit sokan az európai Hawaii-nak is hívnak. Meredek sziklák, vulkanikus partok, vízesések és hihetetlenül buja növényzet. Brutálul néz ki. És ez nem más, mint Madeira. Kétségkívül az egyik legszebb hely, ahol valaha jártam, és végül itt is ragadtam. Szóval mondhatjuk, hogy eltévedtem. Én Tomi vagyok, és körbejártam rendesen ezt a csodálatos szigetet. Úgyhogy tartsatok velem, és fedezzük fel együtt Madeira szigetét. Vágjunk is bele! Na, meg is érkeztem Madeirára. Madeira amúgy nincsen közel, hiszen Budapestről egy jó 5 órás repülőút, viszont ki lehet fogni egészen jó repjegyeket. Például én oda-vissza mindössze 35 000 forintért repültem, ami azért nem rossz. Az én bázisom Funchálban volt, ami Madeirának a fővárosa, és valójában ez az egyetlen egy igazi város az egész szigeten. Ami egyébként több mint 500 éves és teli van macskaköves utcákkal és régi templomokkal is. És mindezek mellett Cristiano Ronaldo is a szigeten született, úgyhogy van róla szobor és múzeum is. A sziget egyébként nem túl nagy, úgyhogy egy kocsival vagy egy robogóval viszonylag könnyen el lehet jutni bármelyik pontra. Én például robogót béreltem, de őszintén szólva lehet, hogy jobban jártam volna egy kocsival. Ugyanis rengeteg autópálya van a szigeten, és egyszer-egyszer elég meredek utak, és ott hiába húztam csutkára a gázt, nem igazán tudtam felvenni a megfelelő sebességet, úgyhogy ezt azért gondoljátok meg. Viszont parkolni pedig a robogóval mindenhol nagyon egyszerű volt. Na, megálltam egy fél pillanatra, kb. Fél órája vagyok úton, és most találtam egy ilyen helyet itt random. Csak egy kis vízesésecske az út mentén. Nem rossz. Illetve a másik oldalt is megmutatom, hogy át tudok menni. Oda figyeljetek! És innen folytattam is tovább az utazásomat a Veugi Neuva kilátója felé. Na, megérkeztem. Vízesés, sziklák, gyönyörű szép tenger. Brutálul néz ki. A neve egyébként azt jelenti, hogy a mennyasszony fátyla. A legendák szerint a vőlegény lelépett az esküvője napján, amire pedig a mennyasszony úgy megsértődött, hogy vízesés lett belőle. A következő megállónk innen mindössze 5 percnyire van, és ez nem más, mint az én személyes kedvencem, a Seychelles Beach. Ami tényleg egy igazi csoda itt a szigeten, hiszen a legtöbb strand sziklás Madeirán, ez viszont egy fekete vulkanikus homokkal rendelkező partszakasz, amit buja zöld hegyek vesznek körül. Vágodjunk be a vízbe, aztán menjünk az erdőbe. Kicsit hűvi a tenger, de jó. És mindezek mellett még egy vízesés is van a parton. Ez a hely olyan, mintha Hawaii, Izland és Bali találkozna egy helyen. Innen pedig a Fanal erdő felé vettem az irányt, ami Madeira egyik legmisztikusabb helye. Ugyanis a sziget klímája miatt itt szinte majdnem mindig köd van, ami csak még varázslatosabbá teszi ezeket a több száz éves fákat. Megjöttem a Fanal Forestba. Az előbb még ködös volt. Most úgy néz ki, hogy pont elfújt a szél, de mindjárt gondolom, hogy jönni fog megint, illetve most rákezdett az esőre. Ahogy nézem, ott följebb, ott még ködös, úgyhogy menjünk fel oda. Egyébként Madeirát nem véletlenül hívják az örök tavasz szigetének. Hiszen ez nem csak az egész évben kellemes időjárásra utal, hanem a szeszélyességére is. Mert miközben a tengerparton még nyári esmeleg van, a hegyekben már hűvös szél, köd és eső fogadhat minket. Úgyhogy ezzel érdemes számolnotok, hogy egy napon belül akár 3 különböző évszakkal is találkozhattok, úgyhogy benne van a pakliban, hogy hideg lesz, ezért legyetek nálam okosabbak, és hozzatok magatokkal bőven hosszú ujjruhát, mert lehet, hogy fázni fogtok. És hogyha eddig tetszett a videóm, akkor kérlek segítsétek a munkámat egy lájkkal, egy kommenttel, egy feliratkozással, vagy szimplán osszátok meg a videómat a barátaitokkal, hiszen ezzel óriásit segítetek nekem, és a YouTube algoritmusának is, hogy minél több emberhez eljuthasson a videóm. Na,
az van. De most akkora köd van, hogy azt se tudom, hogy honnan jöttem. Szóval mondhatjuk, hogy eltévedtem a misztikus erdőben. Úgyhogy nézzük meg, hogy kitalálok-e az erdőből. Reméljük. Egy kis vizem van, valameddig csak túlélem. Úgyhogy menjünk. Innen pedig a Cascata dos Años felé vettem az irányt, ami egy másik kihagyhatatlan látványosság a szigeten. Ugyanis ez a vízesés nem egy eldugott túraút végén van, hanem konkrétan az út közepére zúdul le. Tehát egy természetes autómosásnak is megfelel. Éppen ott mennek a kocsik alatta, legalábbis az előbb ment valaki, meg még jön valaki. Ha már itt vagyunk, fürödjünk meg benne. Innen pedig a közeli Cabo Girao felé vettem az irányt. Na, itt is vagyok. Egy 20 perc alatt ide értem a Cabo Giraohoz. 2 euró volt a jegy. A Cabo Girao egyébként szerény 580 méteres magasságával Európa legmagasabb sziklakilátója. Ez tökéletes helyszín lehetne egy naplementéhez is, ha nem zárnák be még naplemente előtt. Viszont van egy tippem. A közeli Capella de Nossa Señora de Fátima templomnál szintén gyönyörű a kilátás, és ott akár tovább is maradhattok. Szerintem ez is megteszi. Úgyhogy nézzük csak meg a naplementét. És ha már a naplementét megnéztük, akkor a napfelkeltéről is kár lenne lemaradnunk. 7 óra van, most elindulok a Pico de Arreirohoz megnézni a napfelkeltét, úgyhogy menjünk. Na, ide értem. Brutál retek idő van. Durván hideg volt, esett az eső, és természetesen rövidgatjába jöttem. Úgyhogy motoron nem kicsit fáztam. Na mindegy, nézzük meg, hogy látunk egyáltalán valamit a napfelkeltéből. Nagyon durva idő. A Pico Girairo egyébként Madeira egyik legmagasabb pontja, hiszen több mint 1800 méter magasan van. És innen indul az egyik legismertebb túraútvonal, a Pico Huibo is. Hát remélhetőleg ti nagyobb szerencsével jártok a Pico Girairoval, ugyanis én nem láttam semmit a napfelkeltéből, de legalább jó hideg volt. Innen pedig egy gyors kávé után Santana városa felé vettem az irányt. Santana az egyik legismertebb város Madeirán, hiszen itt láthatóak a híres, színes nádtetős házikók, amik már a sziget egyik szimbólumává váltak. Ide kell jönni. Parque Temático. Madeirán egyébként nem csak túrázni lehet, hanem szörfözni is. Úgyhogy Porto da Cruz-t vettem irányba, de előtte még megálltam a Guindaste kilátónál, ami egy igazi rejtett gyöngyszem Madeira északi partján. És hát ez a kilátás magáért beszél. Brutál ez a hely. Na, ide is értem. Porto da Cruz, úgyhogy mehet a szörf. És most, ha már kiszörföztük magunkat, akkor jöjjön valami egészen más. Mégpedig a Szent Lőrinc félsziget, ami a sziget legkeletibb és legszárazabb pontja, úgyhogy itt szinte sosem esik az eső, és a táj pedig inkább holdbéli, mint dzsungeles. Mintha nem is ugyanazon a szigeten lennénk. Na, kb. 35-40 percet sétálok, úgyhogy szerintem mindjárt a végéhez érek. Ahogy látjátok, ott az már szerintem a csücsök. Úgyhogy most már végig tolom. Na,
Nyomtam egy 4 kilométert, nem tudtam végig menni. Ezután a kis túrázás után jöhet a jól megérdemelt felfrissülés, úgyhogy irány a homokos part Masikuban. Ez a tengerpart egyébként mesterséges, hiszen a homokot Marokkóból hozták ide. És egyébként történelmileg is fontos ez a hely, hiszen a portugálok itt kötöttek ki először Madeirán. Az utolsó megállónk pedig Carajauba vezetett, hogy megnézzük Madeira saját Krisztus szobrát a hegyen. Ami igaz, nem olyan monumentális, mint a riói nagy testvére, viszont itt legalább nincs sorbanállás, és egyébként érdekes módon időben is megelőzte, hiszen 6 évvel korábban, 1927-ben állították fel. Na, ezzel is megvolnánk. Készen van a Krisztus szobor megnézése is. Na, hát el is érkeztünk a videón végéhez, és azzal érdemes számolnotok, hogy Madeira reptere híresen szeles, úgyhogy simán benne van a pakliban, hogy esetleg nem tud leszállni, vagy fölszállni a gépetek időben, ahogy ez velem is történt. Tegnap este nem tudtak, vagy délután nem tudtak leszállni a gépek, úgyhogy először átirányították Tenerife-re, majd folyamatosan csúsztatták az indulást, még a végén átrakták ma délután 2-re a tegnapi 4-7-es indulás helyett. Úgyhogy itt töltöttem az éjszakát a reptéren. Amennyiben tetszett a videóm, vagy esetleg hasznosnak találtátok, akkor kérlek dobjatok egy lájkot, iratkozzatok fel a csatornámra, hiszen folyamatosan jelentkezek új tartalmakkal, és írjátok meg kommentben, hogy ti hova mennétek el a legszívesebben Madeirán, vagy hogyha már jártatok ott, akkor nektek mi volt a kedvencetek. Köszönöm, hogy velem tartottatok, hamarosan találkozunk. Addig is, sziasztok!